2020 rendhagyó évnek ígérkezik a videójátékok történetében, és elsősorban még csak nem is azért, mert az esztendő végén megérkeznek az új generációs konzolok, ezekhez egyelőre még nem jelentettek be sok játékot, hanem azért, mert már az első év felében számos olyan program debütál, melyekre régóta és nagy lelkesedéssel vár a közönség. Így aztán a kínálat különösen a tavaszi már-már folytogatóan sűrűnek ígérkezik, lássuk, melyekre lesz érdemes leginkább odafigyelni. Fontos leszögezni, hogy a listára csak olyan játékok kerültek fel, amikről hivatalosan is kimondták, hogy 2020-ban fog megjelenni. Emiatt hiányoznak róla olyan címek, melyek jó eséllyel jövőre fognak megjelenni, de hivatalos információ még nincs róluk. Ilyen például az Elden Ring vagy a Ghostwire Tokyo, illetve olyanok is, melyek megjelenési éve a halasztások miatt vált bizonytalanná, például a Watch Dogs Legion és a Rainbow Six Quarantine. De nem kell aggódni, 2020 így is olyan esztendőnek ígérkezik, amikor sokunk számára nagyon nehéz lesz beosztani, hogy mikor mivel játszunk. A Bandai Namco újabb Dragon Ball játékot készít, méghozzá ezúttal egy meglehetősen nagy szabásút. A Kakarot főszereplője természetesen Goku lesz, akinek a történetét fő- és mellékküldetések sorozatán keresztül ismerhetjük meg, de nem csak őt lehet majd irányítani. Az összecsapások hatalmas nyílt terekben fognak zajlani, a környezet pedig rombolható lesz, úgyhogy nem csak veszettől gyors, hanem egyben látványosan pusztító összecsapásokra számíthatunk. Nem csak bunyózni lesz lehetőségünk, hanem olyan földhöz ragadtabb tevékenységeket is végezhetünk, mint a pecázás, a főzés, a repkedés és az edzés. A Square Enix híres JRPG sorozatának legkultikusabb epizódjának, a Final Fantasy 7-nek a feldolgozását több részre szedik, így jövőre még csak a sztori Midgardon játszódó adagját fogjuk megkapni. Igaz, a fejlesztők szerint már ez is akkora lesz, mint a teljes eredeti program, úgyhogy a játékidővel talán nem lesz gond. A remake grafikáját alig ha fogja panaszérni, de nem csak ezen a téren fejlődik a játék, hiszen valós idejű harcrendszer lesz benne, melyben szabadon lehet irányítani a karaktereket. De ha valaki az eredeti megoldáshoz ragaszkodik, az választhatja a classic módot is. Az új Final Fantasy 7 csak egy éven keresztül lesz PS4 exkluzív, szóval 2021-ben majd más platformokon is kipróbálhatjuk. A 2019-es The Game Awards alkalmával már megint elhalasztották a Moon Studios Metroidvania játékának, az Ori and the Will of the Wisps-nek a megjelenési dátumát, de szerencsére nem sokkal. Azt meg kell hagyni, hogy Ori bámulatosan fest, még a gyönyörű előző részhez képest is, a játékmenet azonban az alapjait tekintve nem változik sokat, itt is az lesz a lényeg, hogy az új képességek feloldásával újabb területekre jussunk el, valamint legyűrjük az akcióplatformer kihívásokat. A Koami Tecmo folytatja a középkori, bár határozottan fantasztikus Japánban játszódó akciószerepjátékát a Nioh 2-vel. És ha nem hazudtolják meg önmagukat, a második rész ugyanolyan komoly kihívás lesz, mint az első. Emellett pedig néhány fontos újdonságra is számíthatunk. Ebben a felvonásban már mi választhatjuk meg karakterünk fizimiskáját, aki ráadásul képes lesz mindenféle jokajok, vagyis szellemek képességeit magáévá tenni, ezzel is személyre szabva a játék stílusunkat. És ezúttal már kooperációs lehetőségeink is lesznek, így nem muszáj egyedül szembenéznünk a veszélyekkel és a brutális kihívással. 2019 őszének egyik legszomorúbb híre volt, hogy a Doom Eternal csak 2020-ban érkezik meg, de se baj, így talán még élvezetesebb lesz a Démon negyedelő shooter. Az Eternalban nem változik a lényeg, ismét zúzós muzsikára kell visszataszító szörnyek hordáit felszámolni, csak ezúttal még több fegyver és eszköz áll rendelkezésünkre ehhez, a pokol pedig újabb szolgáit ereszti ránk. Az id Software ígérete szerint ebben a részben alaposan ki fogják tágítani a játék univerzumát, a több játékos rész pedig egészen rendhagyónak ígérkezik a Doomguy-ra vadászó démonokkal. Vagy inkább Doomguy vadászik a démonokra? Micsoda lételméleti kérdés! Habár a Valve nem azt a Half-Life-ot jelentette be, melyre a legendás sorozat rajongói vártak, az Alyx ennek ellenére is egy érdekfeszítő vállalkozásnak tűnik. A spin-off története az első két Half-Life között játszódik, mikor is a címbeli főszereplő és apja szembeszállnak a földet megszálló idegenekkel. A játékos a gravitációs fegyver egy korai, kesztyűbe applikált változatával lesz felszerelve, ennek nem csak harc közben, hanem a fejtörős részeknél is hasznát vesszük majd. Az Alyxot kifejezetten VR készülékekhez készítik, ezért sisak nélkül nem is lehet majd elindítani. Ez ugyan sokak számára elérhetetlenné teszi a játékot, az évek óta stagnáló VR piac állóvizét azonban talán végre sikerül megpiszkálni vele.
A Resident Evil 2 remake 2019 egyik legjobban fogadott videójátéka volt, emellett pedig az eladásai is nagyszerűen alakultak, úgyhogy nem is meglepő, hogy ilyen hamar érkezik a folytatás a Resident Evil 3 képében. Főleg úgy, hogyha figyelembe vesszük, hogy ezek nem valami hosszú játékok, a történetük pedig ugyanabban az időintervallumban és ugyanazon a helyszínen játszódik, így a Nemesis feldolgozásához már adottak voltak az alapok. A Resident Evil 3 személyében is egy túlélő horrorra számíthatunk, és igen, itt is kapunk egy Terminátor zombit, aki rendszeresen meglátogatja a főszereplőt, csak itt még rámenősebb lesz majd. Külön jó hír, hogy az aszimmetrikus multiplayer játékot, a Project Resistance-t egyben megkapjuk az új kampánnyal. 2020 egyik legjobban várt játéka továbbra is a CD Projekt Red őrületesen ambiciózus RPG-je, a Cyberpunk 2077. Ugyanis játékmenetében ilyen gazdag, grafikailag pedig ilyen látványos szerepjátékot eddig még nem készítettek. Egy irgalmatlanul nagy és szabadon bejárható városban, Night City-ben vár ránk egy rakás küldetés, melyeket a remények szerint nem csak alaposan megírtak, hanem még a kimenetelük is erősen a felhasználó döntésein fog múlni. A karakterfejlesztési opciók is ígéretesek, kedvünk szerint a harca és a hekkelése is helyezhetjük a hangsúlyt, sőt akár szabadon is keverhetjük a képességeket. Akárhogy is, a CD Projekt úgy tűnik újabb klasszikust készül ránk szabadítani. A Friday the 13th fejlesztői újabb aszimmetrikus többjátékos horrorral támadnak, ezúttal a hírhet ragadozó fog kommandósokra vadászni a dzsungelben a Predator Hunting Groundsban. Az eredeti film hangulatát és ötleteit adaptáló játékban a katonák próbálják minél előbb elvégezni a feladatukat, aztán pedig lelépni, a Predator pedig megpróbál trófát csiszolni a koponyájukból. Az idegen a filmből ismert fegyverekkel igyekszik minél több áldozatot szedni, az emberek pedig az osztályok kiválasztásával szabhatják személyre a játékstílusukat. A Crystal Dynamics a 2019-es E3-on végre megmutatta a régóta készülő bosszúállók játékot, amelyre, mint kiderült, már nem is kell olyan sokat várni. Az egyedül és kóban is űzhető Marvel's Avengers-hez eddig 6 irányítható karaktert jelentettek be, így Amerika kapitány, Thor, Vasember, Hulk, Fekete Özvegy és Kamala Khan is, akik mind egyedi képességekkel fognak rendelkezni. De mivel a játékot élő szolgáltatásnak tervezik, a jövőben további szuperemberek érkezésére számíthatunk, a hősök képességeit személyre lehet majd szabni, és természetesen mindenféle gúnyákat is aggathatunk majd rájuk, de az ígéretek szerint a hangsúly a történeten és a látványos akción lesz. Talán nincs egyetlen stúdió sem, amelyikben jobban bíznának a játékosok, mint a Naughty Dogban, ami különösen az eredeti The Last of Us-nak köszönhető. Így aztán nem csoda, hogy 2020, sőt, talán az egész generáció legjobban várt játéka, a The Last of Us folytatása, amelyet hiába csúsztattak el 3 hónappal és rakták be a legvadabb tavaszi időszakba, így is garantált, hogy hatalmas siker lesz. Az előzetesek alapján ezúttal is egy nagyon érzékenyen megírt és páratlan részletességgel ábrázolt történetre számíthatunk, amely megmutatja a fiatal nővé cseperedett Ellie-t, illetve az emberiség legkegyetlenebb arcát. A 2015-ös Dying Light tipikusan az az IP indító játék volt, melynek voltak jó ötletei, de az igazi erősségeit majd a folytatás villantja meg. Az épületek között ugrándozós, posztapokaliptikus akciójátékban az tűnik igazán bámulatosnak, hogy a játékos döntései egész városrészekre lesznek hatással. Attól függően, hogy mely frakció mellett állunk ki, egészen apró részletek is megváltozhatnak. A történet szintén elég jó kidolgozottnak tűnik, ami valószínűleg a szerepjátékos munkáiról, például a Falloutról, az Icewind Dale-ről és a KOTOR 2-ről is mert Chris Avellonnak köszönhető. A 2019-es The Game Awards alkalmával végre a PlayStation 4 utolsó nagy exkluzív játékának, a Ghost of Tsushima-nak a megjelenési dátumát is belőtték. Igaz, a pontos időpont még nincs meg, de az már biztos, hogy 2020 nyarán számíthatunk rá. A Sucker Punch éveken át titkolta, hogy mind dolgozik, de mikor végre 2017-ben megmutatták a Tsushima-t, egyből felkeltették vele a szakma érdeklődését. A nyílt világú játéknak ugyanis az eddig látottak alapján rendkívül igényes és festői grafikája lesz, a harcrendszere pedig nyersen hatásos. Tűnik. Hiába érkezett az utóbbi években több olyan játék is a távol-keleti országból, melyek a középkori Japánt használják díszletnek, a nyugati fejlesztésű Tsushima lesz az, amelyik kivételesen nem fog fantasztikus elemeket tartalmazni, hiszen egy történelmi konfliktus dolgoz fel. Szamurájként kell szembeszállnunk a szigetünket megtámadó mongol seregekkel. Az Xbox Series X egyik nyitó címe lesz a 343 Industries alkotása a Halo Infinite, ami ennek megfelelően borzasztóan jól fest majd. Vadonatúj grafikus motor, aprólékosan kidolgozott részletek, valós idejű ray tracing, natív 4K felbontás, a látványra biztos nem lesz panaszunk, de hogy maga a játék milyen lesz, arról még sokat nem tudhattunk meg. A lényeg, hogy Master Chief visszatér, ráadásul hosszú mélyalvást követően, így biztosan lesz pár dolog az univerzumban, amit helyre kell majd tennünk. Alig várjuk.
Habár 2019 vége felé még nem számítottunk rá, hogy bármit is bejelentenek PlayStation 5-re, a Microsoft mellett a Sony is úgy érezte, hogy a The Game Awards-on azért csak szóba kéne hozni a következő generációt. A God of War-ról az előzetese alapján csak annyi derült ki, hogy díszes páncélokban kell majd epikus szörnyeket lemészárolni. Aztán a fejlesztők elárulták, hogy egy looter slasher játékról van szó, magyarul hátulnézetből fogunk kaszabolni, közben pedig úszni fogunk a felszerelésekben. Nagyjából tehát úgy kell elképzelni, mint a Borderlands kardozós változatát, melyet egyedül és kooperációsan is élvezni lehet majd. További említést érdemel még a Warcraft 3 Reforged, a Zombie Army 4 Dead War, az Iron Man VR, a Gears Tactics, a Maneater, a Wasteland 3, vagy éppen a Little Nightmares 2. Ti mit vártok leginkább 2020-ban? Írjátok meg kommentben. Legközelebb újra találkozunk. Sziasztok! We'll be right back.